Sajnos a nyár mindannyiunk szomorúságára lassan elköszönt tőlünk, és számunkra véget érnek a kinevelés napjai, és elkezdődik a dolgos hétköznapok sorozata. Az első napok élménybeszámolói után elkezdődik számotokra a tanulás. Tisztalattal indul mindenki. Lehet bizonyítani, hogy a tavalyi tanít eredménye csak tévedés volt, hogy megy az jobban is. Tudom, hogy nagyon sokan ilyenkor ígéretet tesztek önmagatoknak, szüleiteknek, hogy hogyan fogtok tanulni, viselkedni. Ne felejtjétek, csak annak sikerül megvalósítani ezeket az ígéreteket, aki akarja is, és ténylegesen megtesz mindent azért, hogy sikerüljön. Nehéz döntés várjuk a 8. osztályosokra, hiszen téréktáján el kell dönteni azt, hogy hogyan fog. Forró szeretettel mindenki nevében az első osztályosokat. Számotokra most itt minden ismeretlen. Az óvodából előreléptetek egy óriásit, és most ti vagytok az első osztályosok. Remélem, mindenki találkozott ismerőssel az osztálytársai között, és nem lesz már ilyenkor olyan idegen számára az új környezet. Az óvónénik helyett a tanítónéniket találjátok ott magatok mellett. Bátran kérdezzetek meg tőle mindent, amit nem tudtok, hogy minél hamarabb megszokjátok mindazt, amit itt az iskolában csinálni, tudni kell. Anyu és apu gondolom nagyon sokat mesélt már nektek az iskoláról, és nem is tűnik most már olyan félelmetesnek az egész. Ígérem, hogy sok szépet és jót fogtok majd itt tanulni, és aki nagyon szorgalmas lesz, abból lesz a legokosabb felnőtt. Kedves szülők! Programokkal, eredményekkel teli tanévet hagytunk magunk után. Ezért a kicsi helyére elnézést kérek, de hát így vagyunk hiába.
azért is elnézést kérek, hogy kértem ezt, hogy még itt fönt egy kicsit találkozunk, de úgy érzem, szükség van erre. Hát elérkezett gyerekeim ez a kinek várva várt, kinek nem várva várt nap, de hát csinálni kell. És nagyon örülünk, hogy találkozhatunk veletek, és mindjárt megragadom az alkalmat, hogy bemutassam Betty nénit. A kedves szülőknek se tudtam még szülői értekezletet bemutatni. Vargáné, vagy Cimmerné, bocsánat, Cimmerné Varga Bernadett, nektek természetesen Betty néni. Na most a Zsóka néni elment oda hátra, és én azt hittem, mert megbeszéltük, hogy bemutatom a kedves szülőknek a Zsóka nénit is, csak közben eltűntél, és azt hittem, hogy meggondoltam magam. Róna Gézáné Zsóka néni, aki németet fog tanítani, és én vagyok Éva néni. Igen, azt kérdezték, igen, napközis tanító néni, a Zsóka néni az egyik németes, a másik, szóval most C-jel vagyunk, a másik németes kolléganőt hétfőn fogom bemutatni önöknek, ti pedig már nem tudom, hogy lesz óra, ez lehet, hogy pénteken meg fogjátok ismerni a Györgyi nénit is, és az énekest, azt valószínűleg, hogy a kedves szülőknek se fogom tudni most bemutatni, mert olyan az elfoglaltsága, hogy nem biztos, hogy a szülői értekezletben jön. De annyit elmondok, hogy egy végtelenül szimpatikus, helyes kolléganő, kérem, hogy egy kicsit holnap is körülnézzünk, mert holnap gyerekek az lesz, hogy egymással is ismerkedünk, és ismerkedünk az iskola épülettel, körbeviszünk benneteket, mindent megmutatunk, hogy hol van, és ez alatt a 2 nap alatt még WC-re is el fogunk benneteket kísérni, mert annyira nagy az épület, aztán nehogy elpróbáljatok valamerre. Úgyhogy nyugodtan gyertek, a legkisebb izgalom se éljen bennetek, mert nem lesz ez olyan vészes. Én még nem hallottam olyat, hogy valaki az iskolába járásba belehalt volna, úgyhogy ti is át fogjátok ezt vészelni. Nagyon, nem is így mondom, hogy nagyon sokat fogunk nektek segíteni, hanem úgy mondom, hogy mindent el fogunk követni, mi tanítónénik, hogy nektek anyukátok helyett itt anyukáratok lehessünk. Mert elmondom nektek azt, hát könnyű lesz ezt az anyuka szerepet eljátszani, mert a Zsóka néni is anyuka, neki nem haragszik meg a Zsóka néni, azt mondom, hogy majdnem akkora leánya van, mint a ti anyukátok. Betty néninek 2 kisgyereke van, azok viszont majdnem ekkorák, mint ti vagytok. Nem tudjuk egymásról a dolgokat, na és akkor hát én is anyuka vagyok, azért ez se egy utolsó szempont, nekem viszont akkora fiam van, mint a ti anyukátok, de hát azért anyuka vagyok ettől függetlenül. Úgyhogy még csak ez se legyen bennetek, bármi, amit otthon anyukátoktól kérdeznétek, itt is nyugodtan kérdezzétek, mert mi azért leszünk itt, hogy nektek megkönnyítsük az iskolába járást, és azon kívül még megpakoljuk benneteket egy csomó tudással, ugye, hogy olyan okosak legyetek, június alkotsúdak. Én azt kérem tőletek, hogy ma, ha hazamentek, korán feküdjetek le, aludjátok ki magatokat, és reggel, mikor kinyílik az ajtó, akkor én csak azt mondom beengedni, hogy mosolyogva jött be, jó? Vidám, mosolyogva jött be. Ennyit akkor